Sziasztok! A mai az ismét egy ilyen 3:1-ben vagy 4:1-ben smink videó lesz, ugyanis ezt a sminket fogom elkészíteni, ezúttal csupa-csupa Catrice terméket fogok használni, és rengeteg újdonság van köztük, vannak olyanok, amiket már próbáltam, de vannak olyanok is, amiket nem, úgyhogy azokkal kapcsolatban megosztom veletek az első benyomásaimat is. Csináltam nemrégiben egy ugyanilyen videót, akkor csupa Maybelline terméket használtam, hogyha azt még nem láttátok, akkor belinkelem nektek lentre, illetve ide. Föntre is valahova, illetve maradjatok velem a videó végéig, ugyanis van a számotokra egy kis meglepetésem. De nem is húzom tovább a szót, hanem vágjunk bele. Az arcomat már előkészítettem, egyrészt a Catrice Prime and Fine Beautifying Primert használtam smink alapként. Ez egy ilyen ragyogást adó primer, ami tartósá is teszi a sminket, illetve ilyen úgynevezett soft focus effekt van benne, vagyis elhalványítja tulajdonképpen a bőrhibákat, de megmutatom nektek, hogy ez egy ilyen rózsaszín primer, és hogyha eldolgozzuk egy kicsit, akkor láthatjátok, hogy ilyen nagyon szép, fényes finise van, úgyhogy abszolút ragyogóvá teszi a bőrt. Amiket utána használtam, azok már nem újdonságok. A Catrice Even Skin Tone alapozót használtam, a 0-10-es Even Vanilla árnyalatban. A szemem alá a Catrice Velvet Finish korrektort használtam, ezzel világosítottam a szem alatti részt. Ez a 0-10-es Velvet Ivory árnyalat. A bőrhibákra pedig a jól bevált Catrice Camouflage Cream korrektort használtam, ez a 0-10-es Ivory árnyalat. Ez a korrektor egyszerűen isteni, tökéletes a bőrhibákra. Tudom, hogy ennek most már van egy ilyen krémes változata, ilyen applikátoros is, azt még nem vásároltam meg, de mindenféleképpen szeretném, mert azt is mindenki isteníti. Én ezt is nagyon szeretem, szerintem drogériás viszonylatban verhetetlen korrektor, nagyon jól fed, tartós, sokáig elég, és egyáltalán nem is drága, mert talán ilyen 1000-1500 forint körül van, úgyhogy ezt mindenféleképpen tudom nektek ajánlani. Menjünk is tovább a szemsminkkel. Most szemhéjalapom nincsen itt, úgyhogy ezt a Camouflage Cream korrektort fogom használni szemhéjalapként. A Catrice Sand Nudes palettát fogom használni, ebben vegyesen vannak matt, illetve fényes színek is. Ez egyébként a 0-10-es Hugs and Kisses. Ezt a fényes, csillámos árnyalatot egy lapos ecsettel felviszem a szemhéjamra. Ez a szín, amit most itt elsőként kiválasztottam, ez kicsit nekem visszafogott, nem mondanám, hogy túlzottan pigmentált, de lehet azért szépen építgetni. Icipicit porzik egyébként, ahogy így belemáltam az ecsetet, de nem annyira vészes. A következő lépés az lesz, hogy ezt a nagyon világos, matt drop színt, ezt egy satírozó ecsettel felviszem a korábban felvitt fényes szín szélére, tulajdonképpen azzal elsatírozom a szélét. Ha a satírozással megvagyunk, akkor ezt a csillámos, sötétbarna színt felviszem ide a külső véve, illetve egy picit satírozok belőle a nyitővonalra is. Az előbb használt sötét barna csillámos színből viszek fel az alsó szempillák tövéhez ide a külső részbe, a mellette lévő fényes, világosabb barna színből pedig ide a középső részre, és szépen összedolgozom a kettőt. Most
Most pedig fogok egy kis ceruzácsetet, és ezt a legvilágosabb fényes színt felviszem a belső szemzugba, illetve egy picit teszek belőle a szemhéj közepére is, hogy hangsúlyosabb legyen. Összességében azt gondolom erről a palettáról, hogy nem rossz. Nekem igazából semmi extra, de egy ilyen kis hétköznapi sminket, amit láthatjátok, azért össze lehet dobni vele. A szomszédok éppen most élnek társasági életet az ajtóm előtt, aminek végtelenül örülök, mert konkrétan behallatszik minden, amit mondanak. A szempilláimra a Catrice Glamendol False Lashes szempillaspirált fogom használni. Ennek én már használtam egy előző verzióját, aminek ilyen hagyományos szőrkeféje van, ennek viszont szilikonkeféje van. Láthatjátok, hogy picit ilyen hajlított, banán alakú kefe. Ezt már kipróbáltam, és szerintem nagyon jó szempillaspirál, mert remekül elkapja a szempillákat, dúsít, ível, nagyon szép fekete színe van, de mindjárt láthatjátok. Hát azt hiszem, hogy igencsak látszik a különbség a két szempillám között. Nekem nagyon tetszik ez a szempilla spirál, úgyhogy ezt nagyon tudom ajánlani nektek is. Jöhet a szemöldök, amire a Catrice Velvet Brow Powder Artist szemöldök színező kis alkalmatosságot fogom használni, ez a 030-as Dark Browns is the New Black. Ez egy ilyen kétvégű kis eszköz, aminek az egyik felén van egy kefe, a másikon pedig egy ilyen szivacsos applikátor, amin por van. Én nem tudom, hogy a kupakban van benne ez a por, ami felvisz az ember a szemöldökére, vagy hol, de por van ezen a szivacson, és akkor azzal tudod a szemöldöködet ugye gyakorlatilag megszínezni, illetve kitölteni. Én még egyelőre nem tudom hova tenni ezt a kis eszközt, de hát mindjárt meglátjátok, hogy hogy működik. Ez arra nem jó, hogy ilyen nagyon precíz munkát végezzetek vele, illetve ez nem is rögzíti a szálakat, tehát érdemes még utána mondjuk egy ilyen átlátszó szemöldök zselét felvinni, és akkor ez kicsit helyre teszi a szálakat. Most jöhet a kontúrozás, mégpedig a Catrice All Round Contouring palettával, ami egy krémes kontúrpaletta, találunk benne két sötétebb kontúrozó szint, két matt highlight szint, illetve egy ilyen fényes kiemelő szint. Én azért tartom jónak az ilyen krémes kontúrpalettákat, hiszen ezeket akár kézzel is fel lehet vinni, tehát nem kell hozzá ecsetet használni, így sokkal természetesebb hatást érhetünk el, illetve a kezdőknek sem kell feltétlenül ecsettel idézőjelben szerencsétlenkedni, ezt most magamra is értem, mert nem vagyok egy ilyen nagy kontúrbajnok, de mondom, ezt akár ujjal is fel tudjátok vinni, és nagyon szép természetesen el tudjátok dolgozni. Én most ezt a színt fogom itt használni, viszek fel belőle ide az arcsontomra, illetve kicsit ide a halántékomra, valamint ide az orrnyereg mellé. Jöhet a pirosítás, amihez a Catrice Blush Artist pirosító palettát fogom használni a 0-20-as Coral I Need árnyalatban, amiben három csodaszép színt találunk, egy ilyen csillámos, sötétebb rózsaszínt, egy barackos rózsaszínt, illetve egy ilyen barack színt. Hát én most nem is tudom, hogy melyiket használjam így hirtelen, de szerintem a középsőt fogom használni. Láthatjátok, hogy nagyon szépen pigmentált paletta,
Ez a középső színe inkább matnak mondanám. Ez nem baj, mert fogok külön highlightert használni. És akkor jöhet a highlighter, amiért én egyszerűen oda vagyok. Szerintem ez egy gyönyörűséges highlighter, úgyhogy mindenkinek tudom ajánlani. Ez a Catrice High Glow Mineral Highlighting Powder 0-10-es Light Infusion árnyalatban. Így talán nem jön át, hogy mennyire csodálatos, de majd mindjárt felviszem ide a pirosító tetejére, és láthatjátok, hogy mennyire gyönyörűséges fénye van. Nézzétek csak! Úristen, de szép ez a highlighter! Na, milyen eldolgozom egy kicsit, csak meg akartam mutatni, hogy milyen szépséges. És végül, de nem utolsó sorban jöhet a rúzs, a Catrice Ultimate Stay rúzsok közül a 160-as Don't Worry Be Berry árnyalatot fogom használni, ami, ahogyan a nevében is benne van, egy ilyen bogyós árnyalat, szerintem remekül passzol ehhez a visszafogott sminkhez, amit készítettem. Szerintem nagyon szuperek ezek az Ultimate Stay rúzsok, mert nagyon jó a textúrájuk, gyönyörűen pigmentáltak, ahogy láthatjátok, egy ilyen krémes finise van, viszonylag tartósak is, nagyon kellemes viselet az ajkakon, úgyhogy én csak ajánlani tudom őket, és szerintem ez csodaszép ez a szín, nekem legalábbis nagyon tetszik. Szerintem tényleg jól passzol ehhez a sminkhez. És ezzel el is készült a mai sminkem, csupa Catrice termékekkel. A szem az kicsit visszafogottabb lett, viszont az ajkak egyértelműen uralják ezt a sminket, de nekem nagyon tetszik ez a párosítás. Ahogyan ígértem, van nektek egy kis meglepetésem, ugyanis egy szerencsés nyertes egy Catrice ajándékcsomagot fog nyerni, már is mutatom, hogy mik vannak benne. Hogyha szeretnétek megnyerni ezt a Catrice ajándékcsomagot, akkor olvassátok el a videó alatti leírást, mivel ott találjátok meg a nyereményjáték pontos feltételeit. Remélem, hogy tetszett ez a videó, hogyha igen, akkor mindenféleképpen írjátok meg kommentben, illetve ne felejtsétek el lájkolni ezt a videót és iratkozzatok fel a csatornámra, hiszen akkor mindig időben értesülhettek az új videókról. Köszönöm, hogy ezúttal is velem tartottatok, sziasztok!